Szia, Nagy Eszter vagyok. Ebben a videóban a ragasztásos fotótranszfer technikát mutatom be neked, illetve azokat a fogásokat, amiket előszeretettel alkalmazok. Mivel a nevében is benne van, hogy ragasztásos fotótranszferről van szó, ezért egyértelmű, hogy a kép átviteléhez valamilyen ragasztóanyagot fogok használni, nem pedig higító vagy oldószert, illetve illóolajat. Nézzük is, hogy mire lesz szükséged az alkotáshoz. Bemutatom a hozzávalókat. Ez lehet keretre feszített vászon, vagy akár egy naturfa alap, ezt te döntöd el. Egy vagy több fotóra. Itt jobb, ha megállunk egy szóra és tisztázzuk, hogy pontosan milyen fotóra van szükséged. Mindenféleképpen lézerrel nyomtatott képet alkalmaz. Nem azt mondom, hogy a tintával nyomtatott képet lehetetlen transzferálni, de hidd el, hogy lényegesen megkönnyíti a munkádat, hogyha közben nem arra kell figyelned, hogy hogyan is ügyeskedj annak érdekében, hogy a tinta nem asszatolódjon el, mert bizony a papír ledörzsölése közben el fog masszatolódni a tintád, illetve szerintem a végeredmény is halványabb, és nem annyira szép tintával nyomtatott kép esetén, mint a lézer nyomtatott fotó alkalmazása során. Örök kérdés a papír anyaga. Milyen anyagú papírra érdemes nyomtatni? A papír anyagát tekintve megfelel a sima, snasz, mezei, irodai 80 g-os fénymásoló papír, tehát itt semmi trükk nincs, nyugodtan egy sima irodai papírra nyomtas, vagy akár megfelel a 90 g-os lézerpapír is, az is tökéletes választás, viszont semmiképpen se fotópapírra nyomtas, mert az nem jó. Illetve van még egy dolog, amire figyelni kell. A fotó nyomtatása előtt jó, hogyha megbizonyosodsz arról, hogy a nyomtatni kívánt fotót tükrözted-e valamilyen képszerkesztőben. Ugye erre azért van szükség, mert a fotót színével lefelé kell ráhelyezni az alapra, és így megfordul a képünk témája. Oké, ennyit a fotóról, most beszélnék egy kicsit a ragasztóanyagokról is. Más alkotókkal beszélgetve azt a konzekvenciát kell levonnom, hogy kicsit túl misztifikálják azokat a külföldi videókat, amikben gél médiumot használnak. Ez egy nagyon-nagyon szuper anyag, de nem kell, hogy elmenjen ettől a technikától csak azért a kedved, mert attól tartasz, hogy számodra ezt a gél médiumot lehetetlen beszerezni. Hogyha csak ez a félelmed, és csak ezt tart vissza a fotótranszfertől, akkor ezt már most itt orvosolni tudom neked. Két megoldásom is van rá. Az egyik az, hogy begooglizod, hogy akrilgél médium, és már is ott lesz a tengernyi megoldás. A másik pedig az, hogy most velem tartasz a tesztelésben, és megnézel, illetve megismerkedsz 4 tök jó termékkel, ami hasonlóképpen működik, mint az áhított gélmédium, hogyha nem jobban. A félreértések elkerülése véget, előre szeretném bocsátani azt, hogy a 4 termék közül 3 nem erre a célra, tehát nem fotótranszfer technikára lett kifejlesztve, de mégis látni fogod, hogy szuper jól működik a dolog ezekkel az anyagokkal is, tehát lássuk. Elsőként bemutatnám a Pentárt selyemfényű dekupás ragasztólakját, csak is azért, hogy megmutassam, hogy bizony ezzel is lehet fotótranszferálni. Annyi kulisszatitkot árulnék el, hogy ez egy nem frissen kibontott ragasztólak, tehát nem egy tök szűz ragasztólakot használok, hanem hónapok óta érlelem, és előzőleg megbontottam, ezért ebből kifolyólag már egy kicsit besűrűsödött, és úgy gondolom, hogy ezzel sokkal jobb hatást lehet elérni, mint hogyha egy folyós dekupás ragasztólakkal dolgozok. A dekupás ragasztólak selyemfényű, vízállóra száradó ragasztó és lak egyben, egészségre káros anyagot nem tartalmaz, vagy veszélyes. Jó, ennyi van a dobozon, ennyi info. Ezzel a ragasztólakkal most lekenem az alapot. Aztán lekenem a fotó színét is. És hogyha ezzel a két
mozzanattal meg vagyok, akkor a fotót ráhelyezem a ragasztós alapra, a levegő buborékokat alaposan száműzöm alól, kisimítom, és kész is vagyok. Már nem tudom pontosan, hogy melyik fórumon, de valahol olvastam, hogy ugyan már ez a technikához bármilyen ragasztó jó. Hát ezt meg kell, hogy cáfoljam, mert ez nem igaz. Szerintem nem bármilyen ragasztó jó, és azért nem, mert bár oda ragadni, oda fog a papírunk, viszont a felső papírréteget nem fogjuk tudni maradéktalanul eltávolítani a munkánkról, és így érdemtelen is lesz az egész folyamat. Viszont most szeretnék bemutatni neked egy olyan ragasztót, amivel működik az eljárás, ez pedig nem más, mint a Pentart Express Glue-ja. Olvasom, hogy mi van a termékismertető címkén. Express ragasztó, rendkívül gyorsan száradó, erős kötésű, vízbázisú ragasztó, porózus felületek egymáshoz rögzítéséhez. Erről van szó, ugyanúgy járunk el, mint a dekupázs ragasztónál, lekenjük az alapot, lekenjük a fotónk színét, felragasszuk a fotót az alapra, kinyomkodjuk a levegőbuborékokat, és kész is vagyunk. Harmadsorban egy olyan termék kipróbálására invitállak, ami a legjobban hasonlít a gélmédiumhoz szerintem, mivel ő maga is tulajdonképpen gélmédium, szerintem egy nagyon fantasztikus termék, ez pedig nem más, mint a Pentart gélpasztája. Olvasom, hogy mi van a címkén. Gélpaszta, fényesen átlátszóra száradó, vízbázisú paszta, 3D hatások kialakítására, használat előtt alaposan felkeverendő. Ha gélpasztával dolgozol, akkor látni fogod, illetve tapasztalni fogod azt, hogy nem annyira simul bele a fotód az alapba, hanem egy kicsit testesebb lesz a munkád, egy kicsit vastagabb lesz a ragasztóréteg, de szerintem ez egyáltalán nem baj. Sőt, a gélmédium is, ami ugye a külföldi videókban szerepel, ugyanígy működik. Jó? Tehát a gélpasztánk az egy tökéletes megoldás. Végezetül pedig dolgozzunk egy olyan termékkel, ami kifejezetten erre a technikára lett kifejlesztve, ez pedig nem más, mint a Stamperia transfergélje. Vízbázisú termék, melynek segítségével egy papírra nyomtatott képet átvihetünk mind fényes, mind matt díszítendő felületre. Dekupázsolt vagy festett felületet vízbázisú lakkal védjük. Ez van a dobozon termékismertetőként. Egy szuper jó termék, csak ajánlani tudom, ezt is használd fel, próbáld ki, mert érdemes. Oké, most, hogy elkészültem a felragasztásokkal, ugyanezt elvégzem keretre feszített vászonra is. A feszített vászonra úgy dolgoztam, hogy délután feltettem a fotókat, és másnap, tehát hagytam egy éjszakán keresztül érlelődni, hogy ott száradjanak az anyagok. A fára pedig úgy dolgoztam, hogy 4 órát hagytam száradni, de mindenféleképpen jó, hogyha engeded az anyagoknak, hogy megszáradjanak, szebb lesz a végeredmény. Száradás után benedvesítem kevés vízzel a papírt, és elkezdem finoman lesimogatni, ledörzsölgetni a felesleges rétegeket. Egyszerre próbálj meg csak egy réteget leszedni, aztán, hogyha ezzel megvagy, akkor ugye közben szárad a papírod, fehéredik, így látod, hogy melyik a második réteg, amit újra bevizezel, és újra ledörzsized. Ezt a folyamatot addig kell ismételni, amíg a fotónk felületén láthatóak ezek az apró fehér papírdarabkák. Hogy hányszor kell majd megismételned, ezt pontosan nem tudom megmondani. Én körülbelül 4-5-ször rugaszkodtam neki ennek a folyamatnak.
Végezetül ránézve a képekre láthatod, hogy mind a 4 termék, amit most itt teszteltem, az tulajdonképpen működik fán és vásznon is, és téged is arra ösztönözlek, hogy otthon, így kicsiben, ahogy most én is, próbáld ki ezeket a termékeket, barátkozz velük, ismerkedj velük, és bátran használd ezeket, kísérletezz, tapasztald ki, hogy számodra melyik az, amelyikkel szívesen alkotsz, mert lehet, hogy én szívesen alkotok az Express Glue-val, vagy a gélpasztával, te pedig szívesebben alkotsz a dekupázs ragasztóval, vagy éppen a transfergéllel. Most szeretném neked bemutatni egy kicsit nagyobb méretekben is ezt a folyamatot, ezért egy 33x33-as vászonra fogom felragasztani az előzőleg már képszerkesztőben tükrözött és lézernyomtatóval nyomtatott fotómat. Amennyiben sikerült maradéktalanul leszednünk az összes papírt, jöhet a lakkozás. Miért érdemes lelakkoznunk egyáltalán a képet? Hát természetesen azért, hogy védelmet adjunk neki, hogy a későbbiekben lelkiismert furdalás nélkül egész nyugodtan letörölgethessük vizes ruhával takarítás közben, és akkor nem kell attól tartanunk, hogy megsérülnek. Jó, egyébként is jó, hogyha lakkozzuk. Ezt mat vagy selyemfényű vízbázisú lakkal tegyük. Semmi probléma nincs abban, hogy valaki fényes oldószeres lakkot tesz a fototranszferre, semmi baja nem lesz a képnek, viszont szerintem maga ez a fototranszfer téma hangulata nem a fényes oldószeres lakkot kívánja, hanem inkább a mat hatást. Én erre a célra szintén a pentát selyemfényű ragasztólakját használom. Fa alapra hasonlóképpen transzferálunk, mint vászonra. Arról van szó, hogy a gélpasztával lekent falemezt fogom rátenni a fotóra. Látni fogod a végeredménynél, hogy egy olyan koptatott felületet fogok kapni, ami egy kicsit ilyen retro hangulatot idéz, tehát nem lesz olyan szoros kötés a ragasztott alap és a fotó között.
Jópofa dolgokat lehet elkészíteni ennek a technikának a segítségével. Már közhely az a mondat, hogy a lehetőségeinknek csak a képzeletünk szab határt. Igen, közhely, de szerintem ez tényleg így van. Beszeretnék mutatni neked 2 olyan kisaranyos dolgot, amit te is könnyen el tudsz készíteni, és igazán egyedi megoldásnak számít. Az egyik ilyen fényképes tárgy egy olyan falap, amit a scrapbookosok előszeretettel használnak albumjaik díszítéséhez, vagy egyéb alkotásaikhoz. Ezt a fa lapkát egyébként ajándékkísérő címkeként is simán el tudom képzelni. És nagyon szeretettel várom, és nagyon kíváncsian várom annak a belevaló scrappernek az első ilyen munkáját, aki ezt a technikát felhasználva megcsinálja élete első fototranszfer mini albumát, és kilép egy kicsit a 2 oldalas ragasztó komfortzónájából, és megmutatja, hogy mire jutott ennek a technikának a segítségével, szóval várom őt. A másik ilyen használati tárgy, vagy ajándéktárgy lehet egy nyaklánc. Ezeket a nyakláncokat például egy rendezvényre készítettem, limitált darabszámban. Pécs nevezetességei és látványosságai kerültek fel egy fa lapkára. Szerintem szuper jó ajándékötlet. Mondjuk annyi, hogy én ezt igen, fényes oldószeres lakkal kezeltem a végén, de szerintem ez pont egy különleges szépséget adott neki. Arra bíztatlak, hogy bátran kísérletezz, hiszen így tehetsz szert minél több tapasztalatra. Őszintén remélem, hogy ebből a videóból inspirációt tudtál meríteni. Köszönöm a figyelmet, ha nem szeretnél lemaradni a következő videónkról, akkor kattints rá a feliratkozás gombra, hogy rögtön értesítést kapj az új ötleteléseinkről. Nincs más hátra, mint előre, örömteli alkotást!